Sziasztok, én Szandi Channel vagyok, vagyis Szandi. Ez az első videóm, és annyira örülök neki, mert addig nem szerettem volna belekezdeni, még nem csinálom meg azt, hogy itt a Bandicam logó nem lesz ott, hiszen ha jól tudom, mivel aktiválva van a Bandicam, ezért, ha jól tudom, akkor tudok több 20 percig venni videókat, és így hát lesz időnk arra, hogy mindent elvégezzünk. Nagyon-nagyon sok munkánk lesz a szerkesztéssel kapcsolatosan, ezért kérnélek titeket, hogy iratkozzatok fel, éppen az meg a videón, hogyha tetszik, és lájkolj. A mai videóban megtanítok titeket árnyékos képet készíteni. Meg is mutatom, hogy miért. Jaj. Na, pillanat, csak szokásosra szeretem. Ez a nehezebbik fajtája az árnyékos képkészítésről, úgyhogy ilyen. Szerintem nagyon kafa, mert ennek lesz majd egy másik része is, amit majd a következő videóban mutatok meg. Kezdjük is akkor. Először is menjünk fel az internetre és mentsünk le egy vagy több fajta PNG képet. Jaj, elnézést. Csak föntebb húztam, mert nem láttam. Mindegy, hogy milyen sztárról szeretnél csinálni. A lényeg, hogy ezt a szót írod, hogy PNG. PNG alatt. Vagy 3 PNG. És akkor itt vannak képek, és akkor kezdetekre megfelelően lehet képet lementeni. Például ez, hát nem tudom, hogy mi ez engedélye. Jó, hát nekem ez lesz. Ja, igen, és akkor írjuk ide, hogy Glitter túllamina. Nem, valahogy így. És akkor válaszolunk egy képet. Minden ilyen csillagos képekből választunk. Hát nekem most lesz akkor. Lehet virágos is, megpróbáljuk. Egy ilyen. Ezt belementem abba a mappába. Így, és akkor egy programot kell tölteni, ami nagyon tehát ingyenes, tehát nem féltek azt, hogy vírust hoz rá, de hogy nekem már egy éve rajta van a laptopon, és egyszer se hozott rá egy vírust, azt kell tölteni Photoshop download, vagy letöltés mindegy. És az első ide be fogom linkelni az infoboxba. Tehát erre rámentek, hogy letöltés, és kész is van. Jó, hogyha megvan a program, és letöltöttétek, akkor menjünk bele. És a szerkesztő részébe menjünk. És azt a PNG képet, amit letöltöttünk, keressük meg. Jaj. Itt van. És menjünk itt lent a fényerő színbe. A kontraszt azt így húzzuk le. És amúgy pedig ne erre annyira menjünk, hanem erre. Ja. Akkor objektum, fotó, és keressük meg azt a hol van? Azt a
képet összetön glittertól, amíg lementünk. Tehát tök mindegy, hogy illesztünk be, csak nekem ez megszokásom, hogy én csinálom. Így mellé húzzuk, fotóobjektum, és akkor erre. Oké. És akkor menjünk az eszközökre, klónozás, majd oda beilleszted így, és akkor így elkezded is szépen színezni, még készen áll vagy vele. Hát én most nem a legszebben fogom csinálni, de ti nagyon szépen csináljátok. Hát most nem akarok. De. Szépen csinálom. Kezdem akkor itt a fejemben. Én úgy szoktam, hogy először az egészet így átfestem, aztán már csak a belsőt. Így is lehet így, mint én, de ti szépen csináltok. Igaz, van időm, de hát nem vagyok ha türelmes ember. Jaj, hát ez nem a legszebb lesz. Szóval minden is lesz szép. Ennyiben szandít, ennyiben. Na, na gyerekek, hát ezt nem tudom, hogy fogom mit csinálni. Ennek az a titka, hogy lassan csináljuk. Nagyon sok szerkesztés fogunk tanulni, hogy csak mi. Minden programmal. Tehát nem kell letölteni, azok majd online szerkesztőből is lesz videó. De majd örülök majd neki, hogy feliratkoztok, és én megtanítatlak szerkeszteni. Jaj, hát ez nem volt. Hú, azt hittem, hogy mindet kitörni. És hogyha valamit éppen nem értesz, akkor nyugodtan majd írjál videó alá, mindig válaszolok rá, és akkor mehetünk. Szerkesztés. Ebben nem akarok belemenni, hogy jó vízzel kicsivel csinálni. Nem lehet, hogy is sem a polsat csináltam most még. És felnyugodtunk. Remélem engedi 10 percnél tovább a videót, mert ha nem kitöltöm a hajam. Mert hogyha itt lenne egy logó most itt fent, akkor nem lenne jó, mert akkor nem tudnám felvenni a videót. Tehát, hogyha ott lenne egy logó, akkor csak 10 percet engedni. Remélem, hogy ez nem csak 10 percet enged. De mivel ezt átaktiváltam, ezért most már engedi. Elvileg engedi. Majd arra is csinálok egy videót, hogy kezdtem megcsinálni. Becsomom hajból, és csak nem szeretek kiabálni valakitálni. Bocsi, csak éppen megy a virtuálisnak a zenéje. 9 perc van. Biztos le fog mindjárt állni, aztán tépetem a hajamat. Bocs, hogy nem beszédes vagyok. Nem szeretek csöndbe lenni. Ó, hát ez nem beszélek. Na jó, hát most csak mindegy nem beszél. Úgyhogy akkor meg is erősen. Úgyhogy... Csak hát azért én se kapkodom mindent. Akkor. De jó Isten, de csúnya lesz.
Na, engedek 10 percre tovább. Where we go? Where we go? Most arra állítottam, hogy 1 óráig engedje a videót, de nem csinálunk az 1 óráig. Nem akarom hosszúra a videót. Jaj, Isten, de csúnya. Csak ne írjátok kommentbe, hogy milyen csúnya, bocsi, hogy csúnya vagy. Mondtam, nem vagyok a türelmes ember fajta. Úgyhogy... Furcsa mondom, hát kiszíneztem, most nem lehet rámondani, hogy kiszínezve. Objektum, most nyomjunk akkor objektumra, és nem a képvágásra, akkor vágjuk ki azt a képet, ami kell nekünk. Még menjünk az objektumra, ugye erre a kis fotókeretre, és ezt a PNG képet választjuk ki. Ugye ez, bocsi, amit megcsináltunk, képszerkesztés a PNG. És akkor ezt, jaj, nem is voltam. És akkor ezt arrébb lehet így húzni. Tehát tök mindegy, hogy csinálod. Úgy szoktam. Én folyamatokat húzni, csak így szépen hozzáillesztünk. Ezt így csinálom. És akkor fotó objektum. És akkor kombináld a fotót az objektummal. Így, levágod. Ment és ment. Ja nem. Szeretném valamit feliratot rá. Valahol, hogy hülye lett. Így belehúzom az egy lássa. Mentés, másként 2 mentéssel. Elnézést. Akkor hülye lett. Az nem pedig azt tudtam, hogy én jelen egy bezárjuk. Megnézzük. Hát ez a videó, ez picit tosszulott, de nem baj. Mit akartam? Na, hát ilyen lett, hát nem a legszebb lett, mint mondtam, de a tétet nagyon szép, és hogy szeretnétek, akkor Facebookon küldjétek el nekem. Be fogom az infoboxba linkelni a szerkesztőt, a képnek a nevét, nem a glitter-tum, hogy kell írni. A fotoszképet, ugye a szerkesztőt, azt mondtam, és hogy mit kell a szóhoz írni, hogy milyen képet kapjunk. Először, amikor én is csináltam, nem tudtam, hogy milyen képet. Mondom, csinálom. Hát nekem miért feketült be az egész? Elkezdtem itt ordibálni magammal, hogy miért nem lett olyan, amilyennek kell lenni. De aztán rájöttem. És most úgy, hogy negyedjük, sok mindenre jobban rájövök, hogy amikor nem tudtam megcsinálni, most már rájövök, hogy hopp, ezt tudtam. Na jól van, hát remélem tudtam ezzel az első videóval segíteni, a következő pedig a könnyebb lesz, persze ez a nehezebb volt. Úgyhogy sok szerencsét. Mindent megtaláltak az infoboxban. Bocsánat, ilyen hosszú lesz a videó. Na mindegy, sziasztok!